Nagyon örülünk neki, hogy ennyien eljöttek, eljöttetek. Évről évre, most már hagyományszerűen megrendezzük a jótékonysági estünket a Szadai iskoláért, és nagy örömmel tapasztaljuk, hogy egyre nagyobb sikerrel. Mindenkinek nagyon köszönjük a segítséget a bál megszervezéséhez, a felajánlásokat, azok, akik támogattak bennünket, és természetesen azoknak is, akik azzal támogatják az estünket, hogy eljöttek, és még jól is érzik itt magukat. Nagyon szerettük volna azt, hogyha egy kicsit be tudjuk vonni a gyerekeket is ebbe az élménybe, úgyhogy igyekszünk most már második éve velük együtt szervezni ezt a bált. Az idén egy olyasmit találtunk ki, hogy a gyerekek ne csak műsorral, hanem valami más módon is hozzájáruljanak az est bevételéhez. És elmondhatom, hogy nagyon-nagyon ügyesen szerepeltek. A pártoló jegyek érték, vagy a pártoló jegyek, nem tudom, ezt most mindjárt kitalálom, hogy ezt szépen hogy fogom elmondani, de a lényeg, hogy ők is segítettek támogatókat szerezni úgy, hogy pártoló jegyekkel, és egy olyan nyereménye van annak az osztálynak, aki a legtöbb támogatót tudta szerezni, hogy iskola boxot fog kapni, ami hát ott látható, majd az est folyamán, ott abba az ablakba esetleg meg lehet nézni, akit érdekel. Úgyhogy mindenféleképpen nagyon örülünk nekik, hogy a gyerekek is most már magukénak érzik ezt az eseményt, értik és érzik, hogy ez róluk és nekik szól, és hát önöknek pedig nagyon jó szórakozást kívánunk az estére, egyelőre ennyit, és a többit majd közben. Tisztelettel köszöntök én is mindenkit a 2013-14-es tanév jótékonysági estjén. Kérem, hogy próbálják meg jól érezni magukat, fogadják szeretettel műsorunkat, és műsorvezető társam most pedig el fogja mondani, hogy milyen műsorszámmal kedveskedünk önöknek. Köszönjük szépen! Akkor most már csak annyit, hogy az első műsorszámként jönnek a gyerekek, akik egy nagyon aranyos összeállítással készültek, és egy kis meglepetés is lesz benne, azt majd meglátják. Úgyhogy fogadják őket szeretettel. Megvan a jegyem, most már vár az út. Nem kell több, hogyha kik az ég. Remélem lesz még más, aki velem tart. De én holnap elmegyek, vár az út. Vár az út, vár az út. Remélem hiányzom majd neked. És hogyha hiányzom majd mindenhol is engem keresel, akkor rájössz majd, hogy miért vár az út. Vár az út. Vár az út. Vár az út, vár az út. És hogyha hiányzom majd neked, és ha hiányzom majd mindenhol is engem keresel, akkor rájössz majd, hogy miért vár az út. Vár az út. Vár az út. És hogyha hiányzom majd neked, és ha hiányzom majd mindenhol is engem keresel, akkor rájössz majd, hogy miért vár az út. Megvan a jegyem, most már vár az út. A világ minden tája vár. Várnak a hegyek, vagyok, tavak, folyók, vár a nagy világ. Ez a csoda kaland, holnap téged vár. Vár az út. Vár az út.
És hogyha hiányzom majd neked, és ha hiányzom majd mindenhol, és engem keresel, akkor rájössz majd, hogy miért vár az út. Vár az út, vár az út. És hogyha hiányzom majd neked, és ha hiányzom majd mindenhol, és engem keresel, akkor rájössz majd, hogy miért vár az út. Köszönjük szépen. A kivetítőn láthatták, hogy sikerült elérnünk azt, hogy az egész iskola itt legyen velünk ezen a mai estén. Most pedig fogadják szeretettel a 7. B-osztály produkcióját, és én meg is kérem Filipovics Nórit, hogy fáradjon ide mellém, és hagyományokhoz híven legyen szíves néhány szót. Nóri, légy szíves, mondd el, hogy mit fogunk pontosan látni, hallani. A What Does the Fox Say-re fogunk táncolni, amit még farsang előtt találtunk ki, és mi szerveztük a koreográfiát, meg a zenét, meg mindent, úgyhogy... Köszönjük szépen! Fogadják szeretettel a 7. B-osztály! More, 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 more. How would you speak to that?
Köszönjük szépen a 7. B-nek ezt a szuper jó kis előadást, amivel egyébként első helyezést értek el a farsangon. És most felkérném az iskola igazgató nőjét, hogy mondjon pár szót, és nyissa meg ő is az estet. Nagy szeretettel köszönöm ennek az estnek a vendégeit, és mielőtt néhány szót mondanék, engedjék meg nekem, hogy bemutassam a mai est házi gazdáit, elsőként Benke Éva szülőt, aki nagyon-nagyon sokat tett, azért most már azt mondhatom, hogy harmadik éve, hogy ez az est létrejöjjön, illetve ezek az estek létrejöjjenek. Illetve szeretném bemutatni még önöknek Kollárik Gábort, iskolánk pedagógusát, aki szintén már a tavalyi est folyamán is házigazdája volt ennek a rendezvénynek. Én nagyon örülök annak, ezt tavaly is elmondtam, és idén is el kell, hogy mondjam, hogy szülő és pedagógus állít házigazdaként, hiszen ez is jelképezi azt, hogy az iskolában az elsődleges célunk az, hogy a szülőkkel közösen neveljük a gyerekeket, és az oktatásban is, amit csak lehet, mindenben együttműködjünk. Nem csupán az iskola igazgatójaként állok itt, hanem az Életforrás, Életfa, a Gyermekekért Alapítvány kuratóriumának elnökeként is, hiszen biztosan tudják, hogy tavaly tavasszal ezt az alapítványt bejegyezték, és azóta ezen az alapítványon keresztül tudjuk a gyerekeket, illetve az iskolát támogatni. Az alapítványnak az alapítója dr. Kis Gergely, háromszoros olimpiai bajnok vízilabdázó, aki ennek az estnek a fővédnöke is egyben. Az alapítványunk célja, amellett, hogy a tehetséges diákokat segítse, és az iskola különböző eszközeit korszerűsítse, a szakmai programokat támogassa, amellett az is, hogy az iskolai körülményeket valamilyen szinten jobbá, élhetőbbé tudja tenni. Így ebben az évben ennek a jótékonysági esnek a bevételéből azt tervezzük a szülőkkel közösen, hogy az iskola udvarát fogjuk rendbe tenni. Két nagyon szép terasztrészt szeretnénk kialakítani, aminek a létrehozásához az önkormányzattól már felajánlott segítséget is kaptunk, úgyhogy remélem, hogy meg tudjuk valósítani ezt a célunkat. Az elmúlt jótékonysági esteknek a bevételéről szeretnék néhány szót mondani. Az első estünk a Pepita Parti névre hallgatott, abból 100 darab iskolapadot tudtunk felújítani, 100 darab tanulói asztalnak a lapját, a felső fedőlapját tudtuk lecserélni. A második estünk, az első volt a Retro Party, a második a Pepita Party. Annak a bevételéből az összes számítógépünknek a monitorját le tudtuk cserélni, ez 25 darab monitort jelentett, és még sportszereket is tudtunk vásárolni. És ennek az esnek a bevételéből pedig a már említett udvarrendezést szeretnénk megvalósítani. Éva már említette, hogy a hátam mögött itt található egy sulibox, amit Boros Gábor asztalos készített, és reményeim szerint az az osztály fogja megkapni, amelyik a legtöbb pártolójegyet adta el. Erről mindenképpen szeretném elmondani, hogy nagyon nagy verseny volt a gyerekek között, és nagyon igyekeztek minden ismerőst, rokont, barátot bevonni ebbe a feladatba. És akkor azt hiszem, hogy nincsen más hátra, mint a köszönet azoknak a támogatóinknak, illetve azoknak a segítőknek, akik részt vettek abban, hogy ez az est létrejöhessen. Az, hogy fontos az iskola
mindenkinek, azt nyilván az is mutatja, hogy ilyen sokan jelen vagyunk. A falu lakói, pedagógusok, szülők, az önkormányzat részéről a képviselőtestület, úgyhogy én nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki ma eljött. Külön szeretném megköszönni Benke Évának, Mihály Kornéliának, Puskás Zsuzsinak, Csordás Gyöngyinek, Kovács Krisztinának, Szigeti Katinak, Szolga Szilvinek, Csősz Ildikónak, Farkas Anikónak, Lackó Krisztinának, Szalkainé Monostori Ildikónak, Bártfai Noéminek, Jakus Máriának, Nyári Zsuzsának, Kerényi Henrietnek, Nagy Juditnak, Bártfai Noéminek, Bula Beának, Balázs Juditnak, Kaján Editnek, Szova Eszternek, Juhász Szabinának, Palágyiné Buda Ágnesnek, Lengyelné Somlai Tündének és Vaxler Tamásnak a segítségét. Ők szülők voltak, illetve Tamás egy régi nagypapa nálunk. A pedagógusok közül... A pedagógusok közül nagyon köszönöm mindenkinek, aki segített betanítani a gyerekeknek, illetve aki gyakorolt a gyerekekkel ebben a poharas dalban. És nagyon köszönöm, kiemeltem Mácsainé Verók Irén kolléganőmnek a munkáját, aki a legtöbbet tett azért, hogy mindenki pedagógus és gyerek is meg tudja tanulni ezt a poharas dalt. Köszönöm még Verébné Kovács Rozáliának és Pollákné Tóth Judit igazgatóhelyetteseknek a munkáját, Kollári Gábornak, aki itt áll nem messze tőlem, és ennek az esnek a részt vezetésében vesz részt, valamint Szatmáriné Zsuzsinak. Az iskola dolgozói közül pedig Király Krisztinának, Galántai Zsuzsinak. A konyha dolgozói, illetve volt dolgozója Illés Néven a néni, Illés András, Szabó János, karbantartók, Székely Rozsika, Kúrján Antalné Margitka és Hegedűs András. Én nagyon jó szórakozást kívánok mindenkinek a mai estére, és felkérem polgármester úrat, hogy legyen szíves és mondjon néhány szót, és ezzel a mai estét megnyitom. Köszönöm szépen! Tisztelt szülők, kedves gyerekek, igazgatóasszony, kedves pedagógusok! Nagy hagyománya van Szadán a jótékonysági esteknek. Igazgatóasszonytól hallottuk, hogy az elmúlt néhány évben milyen eredménnyel zártuk ezeket az iskolai jótékonysági esteket. Az, hogy iskolai jótékonysági estről beszélhetünk, az annak tulajdonítható, hogy az iskola idestova harmadik éve önálló, idézőjelbe téve, tehát ugye a fenntartó és a működtető szétvált. Fenntartó most már az állam, működtető viszont továbbra is az önkormányzat. Az önkormányzat önmagában működtetőként azért, hogy a gyerekeinknek a körülményei egyre javuló képet mutassanak, természetesen önmagában nem tudna eleget tenni, hogyha a szülői támogatás nem lenne mögöttünk. Szadán nem csak a jótékonyságnak, hanem a jótékonyság mögött álló szülők jó szándékának is óriási hagyományai vannak. Ha jól számolom, nem biztos, akkor ez körülbelül olyan 20. jótékonysági est lehet. Minden, ha jól emlékszem, akkor a Magdinak a kis fekete könyvével kezdődött, hogy az óvoda mindig kicsit önálló életet élt, és hát ebből nőtte ki magát az évek során, hol az AMK számára, hol külön az óvodaiskola számára ez a jótékonysági est sorozat, ami, hát mint hallottuk, egyre eredményesebb. A szülőknek hála, és hát az önkormányzat részvételének is hála, ami nem mindig jó egyébként, hogyha jelen van. Most például ezt a poharas táncot, vagy nem is tudom minek mondjam, ezt néztem. Hát hálát adok a sorsnak. Több felkérést kaptunk igazgatónőtől, hogy a képviselőtestület is vegyen ebben részt. Ahogy én elnéztem, még szerencse, hogy mindenféle egyéb elfoglaltságaink voltak, és a tréningeken nem tudtunk megjelenni. Ahogy elnéztem, a gyerekek olyan ügyesek voltak, hogy ezt mi biztos elrontottuk volna. Tehát jobb ez így, hogy mi ebben nem vettünk részt. Persze az se baj, hogyha az önkormányzat, a képviselőtestület azért részt vesz bizonyos értelemben ezeken a jótékonysági esteken. Úgyhogy kellemes kötelességem bejelenteni. A képviselőtestület a tombola számára egy 50 ezres wellness hétvégét ajánl föl, és...
és immár hagyományosan a képviselői alapból ajánlunk föl az alapítvány számára az előbb említett célok minél egyszerűbb és gyorsabb, jobb minőségű megvalósítása érdekében további 300 000 forintot. Úgyhogy... Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a névvel említett és névvel nem említett minden szülőnek, pedagógusnak, gyereknek, mindenkinek a munkáját, hogy hozzájárultak ehhez a jótékonysági esthez, ennek a sikeréhez, és mindenkinek nagyon jó szórakozást, nagyon jó mulatságot kívánok ma estére. Nagyon szépen köszönjük, ez hát igazán egy szuper dolog, és csak annyit tudok mondani rá, hogy wow! Tényleg köszönjük szépen az alapítvány nevébe, ez nagyon jó helyre fog kerülni ez a pénz, és természetesen az összes többi felajánlás is. Én nem is akarnám szaporítani a szót, inkább csak néhány gyors áttekintését az esnek, hogy mik is várhatók még. Lesz még meglepetés műsor, úgyhogy legalább éjfélig senki ne menjen el, mert olyan meglepetések várhatók, ami igazi élmény lesz, ezt ígérhetem. Lesz éjfélkor tombola, úgyhogy erről egy pár szót műsorvezető társam mond el. A tombola éjfélkor kezdődik majd. Ahogy láthatják, értékes nyeremények várnak majd a tulajdonosaikra, illetve nagyon szép számmal találhatók, szponzorok, támogatók itt ezen a támogatói falon. Jegyek kaphatók, ha jól tudom, akkor a bejáratnál is, illetve majd az asztalok között is fognak körbe sétálni, és tőlük is lehet tombola szelvényt vásárolni. Köszönöm szépen! Bocsánat, még csak annyit szeretnék mondani, hogy az idén valami kis újdonságot szerettünk volna bevinni itt a tombolázás rejtelmeibe, és mindenkinek figyelmébe ajánlom ezt a kis asztalkát, itt oldalt, ahol élménykártyák vannak, amire majd licitálni lehet. Ennek a szabályairól egy kicsit később fogok majd beszélni, szerintem majd vacsora után, de csak egy pár szóban. Minden esetre a lényeg, hogy ezekre az élmény utalványokra majd licitálni lehet, és a licit zsetonokat a tombolával együtt, vagy azoknál lehet majd megvásárolni, akiknél a tombolát is. Úgyhogy most még a vacsorával kapcsolatos technikai közlendők vannak, és utána pedig mindenkinek jó étvágyat kívánunk.